Szeretettel köszöntöm a testvéreket. Örülök, hogy újra illetek egy gyülekezet közösségébe. Imádsággal kezdjük a imádkozni jöttem ide, szent elféle elejébe, négy nevet ünnepele, szívem szállás Istenem. Ámen. Énekeljük, kedves testvérek, a 162. dicséretünket fennállva. 162. dicséretünk első versét, imbé jöttünk nagy örömben. Imbé jöttünk nagy örömben, felséges Isten, a te szentségnek gyülekezetében, a te templomodban, felséges Atya Isten. Helyünket elfoglalva, magasztaljuk Istenünket a 167. dicséretünkkel. 167. dicséretünk minden versét énekeljük, amely így kezdődik, jöjj, mondjunk hálaszót hű szájjal és hű szívvel. Mit énekelünk akkor? 167. Csak megkeresi. 100. Azt énekeljük, csak megkeresi a kottát. Ja, jó. Nincs meg, kezdjük el akkor, jó? Jöjj, mondjunk hálaszót, hű szájjal és hű szívvel, mert rajtunk itt az Úr, nagy csoda dolgot mivel. Már nagy a földben is, volt mindig angyalán, adogjuk merre áll, kiken mondhatja a szám. Durcsincséből azon, jó békességet adjon. Ott szívünkben a kert, vigés erős maradjon. Ne hagyja híveit, múlvajban sohasem, ahogy szólja meg, Isten az életben. Az Atyát és Fiút, és a Szent Lelket áldott. A mennyúrát kíván, szentekbe forta háló. Aki úszol ma is, ahogy életre szól, nem változik az ő, és az lesz, aki volt. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunk Jézus Krisztustól. Amen.
hallgassátok meg, kedves testvéreim, Istennek hozzánk szóló üzenetét, úgy, amint az írva található Péter apostol első levelének a 3. részében, a 18. verstől a 22. versig bezárólag. Nevezett helyen így szól Isten igéje. Mert Krisztus is szenvedett egyszer a bűnökért, az igaz a nem igazakért, hogy elvezessen minket az Istenhez, miután halálra adatott test szerint, de megelevenékett a lélek szerint. Így ment el a börtönben lévő lelkekhez is, és prédikált azoknak, akik egykor engedetlenné lettek, mikor az Isten türelmesen várakozott a Noé napjaiban a bárka készítésekor. Ebben kevés szám szerint 8 lélek menekült meg a vízen át. Most pedig titeket is megment ennek képmása, a keresztség, amely nem a test szennyének lemosása, hanem könyörgés Istenhez a jó lelkiismeretért a feltámadt Jézus Krisztus által, aki miután felment a mennyben, az Isten jobbján és alávetettek neki angyalok hatalmasságban és erős. Isten áldása legyen a felolvasott igén, hallgatóin és befogadóin, művelje bennünk Isten szent lelke, hogy a hallott ige nyomán teremünk hasznos gyümölcsöket, Isten dicsőségére, felavarátunk használni és a magunk üdvére. Ilyetek testvérek, válaszolunk Isten igényének megszólító szavát, imádkozunk. Dicsérve, dicsérünk és áldva magasztalunk téged, édesatyánk, felséges Istenünk, magasztalunk, mert szent vagy, csodálatos vagy, hatalmas és erős Isten, aki nagy irgalmasságú, de késedelmes a haragra. Köszönöm te néked, Uram, hogy most a hétnek első napján újra megengedted ennek a gyülekezetnek, hogy összegyülekezzünk a te dicsőséget nevedbe. Köszönöm te néked, hogy békességben tölthetjük az éjszakát. Távol a háborúk zajától, terrorizmustól, Uram. Legyen tiéd érte a dicsőség, hogy még tart a kegyelmi idő, hogy még magasztalhatunk téged, és még hirdethetjük az Úrnak kedves esztendejét, Uram. Hiszen tudjuk nagyon jól, hogy te még nem telt be azoknak a száma, akiket te ott akarsz majd látni az üdvösségbe. De mi vagy haszontalan is reszolgák vagyunk, mert nem is igazán törekszünk arra, hogy sok többeket megnyerjünk az örök élet számára, Jézus Krisztus seregébe. Köszönöm te néked, hogy újra itt lehetek ebben a gyülekezetben. Köszönöm, hogy van néked itt felső tárkányban néped. Legyen tiéd dicsőség érte, Uram. Könyörgök te hozzá a betegekért, gyógyíts el őket, enyhíts fájdalmaikat, zárvákért, az özvegyekért és a gyászolókért, vigasztalj el őket, Uram. És könyörgök te hozzá, mennyi édesedben gyülekezet távol lévő lelki pásztoráját. Áld meg őt is az utazásaival és teljesen, és te adj neki bölcsességet akkor, amikor hirdeti a te igéret. Hogy semmi hiáborúság ne hagyja el az ő száját sem, és minden te igét szólójának a száját. Vess féket a mi nyelvünkre, Uram, hogyha olyan nem kívánatos dolgokat szólnánk. Könyörgök te hozzá, te áld meg most az egyik létünket, létőtünk a te lelked által. Hallgass meg minket, Atya, Fiú, Szentlélek, Úristen. Amen. Helyünket elfoglalva, mit kéne fejünk? 2:42 első két versét. Yeah.
bizonyságot szeretnék tenni előttetek, írva található Péter apostol első levelének a 3. részében. A 3. rész 15. versében a következőképpen. Ellenben Krisztus tartsátok szentnek szívetekben, és legyetek készen mindenkor számot adni mindenkinek, aki számot kér tőletek a bennetek élő reménységről. Kedves testvérek, azt olvastam a lekcióban az első mondatként, hogy mert Krisztus szenvedett egyszer a bűnökért. Az igazon nem igazakért. Mert csak egyszer volt szükség arra, hogy áldozatot mutasson be Istennek a bűnért. Azóta nincs többé bűnért való áldozat. Isten nagyon jól ismerte az ő népét, Izrael népét, hogy ha lehetett volna, régen felépítették volna a jeruzsálemi templomot és az oltárt, hogy tudjanak áldozni. Miért? Azért, mert még a mai napig nem fogadták el a zsidók Jézus Krisztus egyszeri áldozatát. De olyan csodálatos Urunk van mindegyikünk, hogy tetszett neki, hogy a jeruzsálemi templom helyére egy muzulmán mecsetet építessen. Hogy ne tudják felhúzni a templomot, és ne legyen áldozat. Hogy megmutassa a zsidó népnek is azt, hogy Jézusnak kellett megáldoztatni. Nem ismerték fel a proféciába azt, hogy Isten megmondta, hogy mi történik majd a bűnnel. Hogy neki egyszer és mindenkorra meg kell áldoztatni. Mert nem tett bűnös ember eleget a bűnért. Ártatlan és szeplőtelen báránynak kellett megáldoztatni azért, aki hozzánk hasonlóan megkísértetett, de bűnbe nem esett. Nem követett el bűnt, akármit is követtek el vele. De amint tudjuk, ő kettős voltában volt jelen, mint testben is. Mint isteni voltában is, és mint ember voltában is. Miért kellett testet öltenie? Miért nem egy angyalt küldött Isten? Hát elsősorban azért, mert az angyaloknak nincs vér. Nincs mit megáldozni. Azért kellett hús és vér emberre lenni Jézusra. Mert vérontás nélkül nincsen bűnbűn. Éppen ezért, amikor eljött az időnek teljessége, Isten kibocsátotta az ő fiát, aki asszonytól lett. Nem fogadják el még most sem, még nagyon sok magukat kereszténynek valló felekezeteken a szűztől való fogadtatás. Mert ők csak még mindig emberileg gondolkoznak, hogy ez nem lehetséges. Mert a gyermek és férfi és a nő kapcsolatából született. De nem ember az Isten. Van-e olyan dolog, ami Istennél lehetetlen? Nincs. Azt mondja, hogy ami embernek lehetetlen, Istennek az is lehetséges. És akkor, amikor ezt olvassuk, hogy Krisztus is szenvedett egyszer a bűnökért, az igaz, de nem igazakért, hogy elvezessen minket az Istenhez, miatt a halálra adatott testben. Halálra adatott testben. Ez a gyarló emberi test, ez nem
képes jó cselekedetre. Csak a gonosz. Az ember egy bűngyár. Akarva és akarva, nem akarva cselekszi a bűnt. Pál apostol írja, hogy akarom a jót cselekedni, és nem teszem, a rosszat teszem. Mert nincs az én testemben semmi jó. Akkor, amikor a gazdagító megszólította Jézus, hogy jó mester, még ő is elhárította, mint ember magától azt, hogy jó, mert csak egyedül az Isten jó. Mert mint ember, még ő is képes lett volna bűnt követni el. Mert mint ember, képes lett volna. Ha nem lett volna jelen együtt az Isteni mi volt is. Azt olvassuk, hogy a Getsemáni kertben is angyalok erősítették, mert neki is szüksége volt. Sőt, még a 40 napos pusztai kísértése idején is angyalok erősítették. Hát akkor mi, hogy ne vészkednénk, hogy tudnánk ellenállni a gonosznak? Igaz, hogy ezt mondja az igaz, hogy álljatok ellen a gonosznak, és elfut tőletek. Ezt mondja az igen. De valóban, mi képesek vagyunk ellenállni a gonosznak. Igen. De csak hogyan? Ha minket is erősít Isten szent lelke. A segítségül hívjuk a nevét, az Úrnak nevét. Csak az a baj, hogy nekünk gyarló embereknek eszünk ágába sincs a kísértések közepette segítségül hívni a nevét. Hanem megyünk a kívánságaink után. Pedig azt mondja, hogy a kívánság megfogalmazza bűnt szül. Törvényednek eleget bűnös ember nem tehet. Ezt énekeljük. De mégis azt gondoljuk, hogy van a mi testünkben valami jó. Andornokon arról szolgáltam, hogy nincs az én testemben semmi jó. De mégis a jó cselekedeteinkkel kell meggyőzni a hitetlen világot arról, hogy mégis van bennünk valaki jó. Nem valami jó, hanem valaki jó. És ez az Úr Jézus Krisztus, ha ott lakik a szívben, akkor tudjuk nagyon jól, hogy őt kell nekünk sugároznunk. Ő a világosság. És ha bennünk sötétség van, akkor csak sötétséget tudunk árasztani. De az Úr Jézus a szívünkben, akkor világítani tudunk. Azt mondja, hogy úgy fénylik a ti világosságotok az emberek előtt, hogy látvanak így jó cselekedeteiteket, és magasztaljátok az Isten. Magasztalják az Isten. Nem titeket. Na mi elvárnánk azt. Nem győzök eléget hálát adni Istennek azért, hogy Szilvásárhelyi gyülekezetben sikerült most már azt bevezetni, hogy nagy ritkaság, amikor valaki név szerint kihirdetteti magát, hogy mit ajándékozott. Még az úrvacsorai jegyeket sem. És ugyanígy van, szárnyalmáson is, mikor kint evangélizáltam, írta a lelki pásztor, hogy utána összegyűlt a presbitérium, és elhatározta, hogy ezen kívül csak név nélkül hirdetik az adományokat. Mert azt mondtam, hogy sajnálom azokat, akik érintettetik magukat, mert elvették a jutalmukat. Már nincs jegyezve. Isten könyvében már nincs elírva. Csak annak az ajándéknak van jutalma, amit adunk, amely titkon van. Ne tudja a te jobb kezed, mit cselekszik a bal.
Úr Jézus megtanított. Van nekünk egy csodálatos receptkönyvünk, a Szentírás, ami mindenre utasítást ad. És ha csak egy dolgot is kihagyunk például egy főzelékből, és szakértő mindjárt észreveszi, hogy nem igazi az a főzelék. Igaz? Nincs benne valami, hiányzik belőle valami. Azért kell nekünk folyamatosan az Isten igéjét tanulmányozni. Elmélyedni benne. Nem csak úgy, hogy elolvasom, mint egy regény. Hallottam már olyat, hogy azt mondja, hát én már kétszer is végigolvastam a Bibliát. Igen. És mi maradt meg benned? Mi az, amit magadévá tettél a Szentírásból, a Bibliából? Olyat is hallottam már, hogy mikor hallgatta az ige hirdetést, az egyik azt, hogy de jó volna, ha itt volna a feleséged. Azt hallana. Pedig az igének neked van mondani valója. Ha te nem viszel haza semmit abból, amit hallottál, akkor szegényebben fogsz hazatérni, mint mikor ide jöttél. Szegény. Az igének pedig megtartói legyetek, ne csak hallgatói. Ezt mondja az ige. Egyik legnehezebb szakasz, amit én sem nagyon értettem, csak egy magyarázatot próbálok továbbadni, amit már nagyon sokan próbáltak félre is magyarázni, ami a következővel. Így ment el a börtönben lévő lelkekhez is, és prédikált azoknak, akik egykor engedetlenek lettek, amikor az Isten türelmesen várakozott a Noé napjaiban a bárka készítésekor. Ha valóban azt gondoljuk, hogy Isten akkor ment le prédikálni, amikor azt mondjuk az apostoli hitvallásban, hogy szállólápokodtak. Nem. Itt azért az egy szón fordul meg az egész dolog. Egykor. Ezen az egy szó. Ez az egykor Noé idejében volt. Akkor az egész emberiség elpusztult, kivéve 8 ember. De Isten még akkor is irgalmat akar gyakorolni az elveszettek felől. A holtok hazáját seholnak nevezi a Szentírás. És akkor ment el az Úr Jézus prédikálni nekik, hogy még ha lehetséges, megtérjenek. Ha Noé prédikációjára nem tértek is meg. De az Úr Jézus prédikációjára. Hát, ha megtérnének még néhányan. Ilyen kegyelmes és irgalmas Istenünk van nekünk. Mert még azokat is megpróbálja megmenteni. Amikor Isten türelmesen várakozott 4 napjában a bárkakét, ebben kevés szám szerint 8 élet menekült meg a vízen át. Most pedig titeket is megment ennek képmása, a keresztség. A keresztség. Nagyon sokan azt hiszik, hogy meg vannak keresztelve, vagy be vannak merítkezve, melyik felekezet hogyan értelmezi, vagy hogyan gyakorolja ebben. Azt hiszik, hogy akkor már minden oké. Minden rendben van. Akkor már nem kárhozhat el. Bagonoság számban, mert még az én gyerekkoromban emlékszek rá, akkor nagy volt egy csecsemő halandóság, hogy igyekeztek mindjárt pár napos korában megkeresztelni a gyereket, hogy el ne kárhozzon. De nem ismerték ők se az írásokat. Nem tudják azt, hogy
A tudatlanság idejét elnézi az Isten. És azok a csecsemők még nem kárhozhatnak el. Nem, hogy nem követtek el egy bűnt, nem is tudják, hogy mi az a bűn. Az már másokra tartozik, hogy van egyáltalán ártatlan kisgyerek. Mint hogy szokták mondani. Hát akik gyereket neveltünk, már azok tudják, hogy már egész kicsi korában, amikor már beszélni tud, amikor már ki tudja mondani, hogy nem. A dac pedig már még előtt ott van az ő szívébe, dac. Emlékszek rá vissza, én nagyon akaratos gyerek voltam, és annyira akaratos voltam, hogy a földhöz is vertem magam, emlékszek. Hát nem emlékszek rá, csak ugye a édesanyámétől hallottam. És elment a doktorhoz, azt kért doktorúnak, hogy mit csinálják ezzel a gyerekkel. Tudod, mit mondja, azt mondja? Egy jó csípős veszőt vegyél elő. Azt mondja, amikor veri a földhöz magát, akkor csak üsse, azt mondja. Ne törődj be! Addig még el nem hallgattam édesanyám a dicséget. Míg meg nem nyugodtam. Attól kezdve soha nem mertem a bőtőzni. Soha. És hát így van ez, kedves testvérek, benne van a Bibliában a keresztény nevelési mód. Hogy gyűlöli az apa a gyermekét, aki megvonja tőle a veszélyét. Nem azt mondja, hogy rúgdod még verd, hanem veszővel fenyíti meg azt a gyermeket. És most látjuk, hogy nagy liberalizmusban, ami nem azt jelenti, hogy szabadság, hanem szabadosság. Most már meg is büntetik a szülőt, ha a gyerek panaszt tesz a hatóságoknál, hogy megfenyítette. Igen. Szentírásban mindenre megvan az utasítás, a tanács, csak meg kell fogadni a tanácsokat, és ismerni kell. Nincs a mi testünkben semmi jó. Azt írja Dávid, hogy bűnben születtem, bűnben fogant engem az én anyám. Az eredendő bűn ott van a gyermek szívében már. Mai divatos szóval génjeivel. Bele van rekesztve. És attól mindenkinek meg kell szabadulni. Amikor már tud jó és rossz között különbséget tenni, akkor már ő a felelős. Nem úgy van, mint ahogy mondták a zsidók, hogy az apák ették az egrestét, a fog a fásod bele. Nem. Mindenki a saját magáért fog felelni. Mindenki. És aki nem viszi oda Jézushoz az ő bűneit, hogy vegye el tőle, az rajta marad, az megmarad. Az benne marad, az átok alatt marad a kárhozatban. Mert nem csak az ember, hanem még a föld is átok alatt van, kedves testvérek. Még a föld is. Azt mondja az Úr, hogy paradicsomban átkozott legyen a föld te miattad. És épp ezért ez a föld nem is maradhat fel. Ez a recsegben, ropogban megég a Biblia tanítása szerint. Új eget és új földet adok, ezt mondja az ige. Új ég és új földet, amely már nem lesz az átok alatt. Ezért kell figyelnünk mindig a tanításra, meg a tanításban, abból ismerhetjük meg magunkat, de megismerhetjük azt is, aki tud rajtunk segíteni. Hogy énekeljük is, te tudsz, akarsz segíteni, segíts hát bajomon. Csak te tudsz segíteni, Úr Jézus. Senki más. Pszichológusok, orvosok nem tudnak segíteni. De te, Úr Jézus, tudsz segíteni. És ezt nem az, én mondom, hogy most már ne menjünk orvoshoz, még esetleg, ha szükséges pszichológushoz. De a legjobb pszichológus mégis az Úr Jézus. Csak tudnunk kell kérni. Nem úgy, mint a költő mondja, hogy nékem a kérés nagy szégyen,
adjál oda úgyis, ha nem kérem. Ugye? Láthatjuk, hogy a költők is így kificamodtak az ő ízlésükben és látásukban. Tehát azt írja, hogy most pedig titeket is megment ennek képmása keresztény, amely nem a test szennyének lemosása, hanem könyörgés Istenhez a jó lelkiismeretért, a feltámadt Jézus Krisztus által. Tehát nem a test szennyének a lemosása. Mert ez csak egy jelképes, ahogy a víz lemossa a szennyet, úgy mossa le, sőt, még tökéletesebben mossa le Jézus vére, ami bűneinket. Még tökéletesebben. Mert a vízhez is kell valami adalékanyag, különösképpen olajos a kezünk, vagy nagyon szennyesek vagyunk. Még ahhoz is kell mosószer. De Jézus véréhez nem kell semmi adalékanyag. Ő tisztára, a bűneiket skarlát pirosak itt, hófehérré lesznek, ezt mondja az ige. Hófehérre, mint a gyapjú. És nem adatok másban üdvösség, csak Jézus Krisztus nevében. Azért keresztelkedünk meg a Jézusnak a nevére, és a bűneinek a bocsánatjára. És éppen azért, hogy az elején mondtam, hogy nagy tévedésben van az, aki azt hiszi, hogy most már meg van keresztelve, akkor ő lett a bogérje. Mert azt mondja az ige, aki nem születik újjá, víztől és Szentlélektől. Tulajdonképpen a gyakorlatban ez úgy néz neki, hogyha igazán volna gyakorolva, hogy akkor, amikor a szülők tesznek fogadalmat a keresztségkor, a konfirmációban már saját hitüket kellene megvallania. Saját hitüket. Már csak akkor szabad volna megkonfirmálni egy fiatalnak, amikor már az Úr Jézus Krisztus a szívében van, a Szentlélek által. Amikor vett a Szentlélek keresztséget. Na de hát már ma is üzletet, biznisz lett a konfirmáció is. Mert az ajándékozásban merül ki most már az. Na úgy kell rávenni a fiatalt, hogy konfirmáljon meg. Divatos szóval nem bekonfirmálnak az egyházban, nem kikonfirmálnak. Elmondtam most is, akkor köszöntöttem a konfirmandusokat Szilvásváradon. Most tudjátok meg, hogy ti fogadalmat tettetek. Isten színe előtt, hogy gyakorolni fogjátok azt a Krisztus életet, a keresztény életet. És hogy mennyi foganatja lett ennek, hát már egy konfirmandus hiányzott az úrvacsoráról is. Látjátok testvérek? Ennyit ér a fogadalom. Sok szép ígéreten, ó, hányszor megtagadtam a nagy fogadkozást, hogy csak készíven. Igen. Készszívűek vagyunk. Sokszor inkább kedveljük, amit a világ tud nyújtani, mint amit az Úr Jézus tud nyújtani. Pedig amit a világ tud nyújtani, az ideiglenes, ideig való, amit az Úr Jézus tud nyújtani, az örökkévaló. És egyedül csak ő képes örök életet adni. A világ nem képes. Tehát tanuljuk meg ebből, kedves testvérek, hogy aki után felment a mennyben, az Isten jobbján van, és alávettettek neki angyalok hatalmasságot és erőt. Arról szolgáltam, hogy Andornokon, hogy engedelmeskedjetek a keretes hatalmasságoknak, királyoknak, helytartóknak, stb.
erről szolgáltam. És mennyire nem veszik figyelembe az igének ezt az intézését. Veszik a bátorságot és kritizálják a vezetőket. Jogunkban áll egyáltalán ítélkezni felettük, ha egyszer Istentől kapta hatalmat. Pilátus elítélte Jézus. Nem. Hanem azt mondta neki, nem volna hatalmat, ha nem kaptad volna. És nem a császártól kapta hatalmát, hanem Istentől kapta ő is hatalmat. Jaj lett volna nekünk, hogyha nem az igének engedelmeskedik, hanem a feleségének. Igaz? Ha nem avatkozott volna bele, ha nem ítélte volna halálra. Na, de erősebb az Isten akarata, mint az emberiség. Sőt, még a sátánétól is, mert ez eset. A sátán már akkor mindenképpen meg akarta menteni a kereszthaláltól. Mindenképpen. Sőt, még a kereszten is. Mikor azt csugalta ott állóknak, hogy ha Isten fia, szabadítsd meg magad. De erősítették. Isten lelke erősítette ott is. És nem szabadította meg a magad. És elég van mindenkünk üdvösségünk. Mert nem adatott más név, akiben megtartathatnám, csak Jézus Krisztusnak a neve. Amen. Imádkozunk. Áldva várunk és dicsérve magasztalunk téged, édesatyám, felséges Istenünk. Köszönjük te néked, hogy a te nagy jó voltodból napjainkhoz napokat toldasz, és bár megérdemelnénk, hogy sokszor előved a te ostorodat, és megostoroz bennünket, de a te irgalmad nagyobb, a te haragodnál, Uram. Köszönjük te néked ezt a csodálatos napot, amelyre felvirasztottál bennünket. Hálát adott te néked, hogy még szabadon hirdettetik az evangélium. Uram, tudjuk azt, hogy még a sátán nincsen megkötözve, és még szabadon garázdálkodhat, és a lelkeket csábíthat el, és nyerhet meg az ő számára. De az a nagy ígéretünk, amelyet az Úr Jézus megígért, legyen térd érte a dicsőség, és senki ki nem szakaszhatja az övéjét az ő kezéről. Köszönöm, hogy biztonságból lehetünk, de ne bízzuk el magunkat, Uram, és tudjunk ellenállni a gonosznak. Könyörgök te hozzád szeretteinkért, közelben és távolban lévő szeretteinkért. Különösképpen azokért, akik még nem tértek meg. Munkálkodj az ő szívükbe, és hogy ők is megtérjenek, hogy ott álljunk majd ügyben öltözötten, én is szeretteink körökkel. Igyekezzünk a mi magatartásunkkal megnyerni őket, Uram. És könyörgök te hozzád egyházadért is. Te adj megújulást, adj ébredést az egyházban. Adj új reformációt, hiszen látjuk, hogy református egyházunk itt sok dologban eltért már. Az ige tanításától is kezd liberalizálódni. Bocsáss meg vezetőinknek, Uram. Könyörgök te hozzád, magyar népünkért is. Határainkon belül és határainkon túl. Könyörülj meg rajtunk, Úristen, és bővítsd rajtunk kegyelmedet. Adj egy, Urunk, hogy megteljenek az üres korok, hogy vágyakozzanak a te igéd hallásáról. Ne csak a testi, fizikai kenyérre, hanem a lelki kenyérre is éhezzenek, Uram. Könyörgök te hozzá, világosítsd meg népünk vezetőinek az elméjét és szívét, hogy csak olyan törvényeket alkossanak, amely megáll a te igéd mérlegén. Adj bölcsességet nekik, Uram. És könyörgök te hozzá, tevesd gátat az idegen vallások terjedésének. És te meg tudod akadályozni a migrációt is, ha akarod, de
Tudjuk nagyon jól, hogy az Izrael népére is rávittek a veszedelmet az idegen népet. Úgy megkeltettük ránk is ránkozod, Uram, őket. Könyörülj meg rajtunk. Könyörgök te hozzá, gyülekezet lelki pásztoráit is telégy vele, távollétében, és te őrizd el őket utazásukban is. És könyörgök telégy velük az elkövetkezendő héten is. Kezeljük munkáját tetted állandóvá, és a mi bizonyságtételünket is tetted hatékonnyá a környezetünkben, hogy meg tudjunk nyerni embereket. Az üdvösség számára, te hadseregedbe, Uram. Könyörgök, te áld meg mindenkit, mindegyénket, egyenként. Az Úr Jézus nevében kérünk, a kívtalékot imádkozni. Miattán, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te ország, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, mint a földön is. A mindennapi tenyerünket add meg nékünk, és bocsásd meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsázunk ellenünk vétkezetnek. És ne jöjjünket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Isten tiszteltünk szerves és az adakozás, előtökbe helyezem az apostol intését, jobb adni, mint kapni. Mindezek utána vegyétek az áldást, mindenért hálát adjatok, kéréséteket mindenkor háladáson tárjátok az Úr elé, és az Istennek békessége, mert minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni a ti szíveiteket és gondolataitokat. Az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Helyünket elfoglalva, egy értetés van erről. A Biblióra csütörtökön 17 órakor lesz megtartva, és az Isten tisztelet szokásos időben pedig jövő vasárnap 11 órakor. Az Úr legyen gyülekezetünk őrizi pásztora. 397-es éneket énekel. 97-es Ósia. 397-es. Egészet. Yeah.
vegyem még igénybe türelmeteket, egy rövid éneket elénekelnék, hogy csak. Hozzú szomorítok a van rá, tudom én javam szomorít, keze és szívesen adná, erejét, derűjét, örömét. Csak azért szomorít, javamért szomorít, keze és szívesen adná, erejét, derűjét, örömét. Magam én, ha porig megalázom, az az Úr, akivel szomorít, csodafényre deríti a gyászom, örömárral előn beborít, akivel szomorít, javamért szomorít, csodafényre deríti a gyászom, örömárral előn beborít. Mondjuk el a záró imádságunkat. Házamba is jöjjel vele, tettem gondoklát Istenem. Ha áldott volt beérésem, legyen áldott kinevése. Úgy viseljem magam, mint a fejem fölött elmondó volna, mint a mindig Isten